Fiatalként szívemben viselem Baja és a térség sorsát, és tenni kívánok azért, hogy városon fejlődjön. Ez a választás most lehetőség arra, hogy valódi, nemzeti fordulat álljon be Baján is. Épp ezért kívánok indulni a Mi Hazánk színében az önkormányzati választáson, hogy bevihessem a nemzeti érzelmű fiatalok hangját a Városházára. Arra biztatok minden korombelit, hogy válassza a Mi Hazánkat, hiszen a jövő mi vagyunk. Újbudán rengeteg probléma van, melyet helyes városvezetéssel meg lehetne szüntetni. A köztisztaság borzasztó a kerületben, egyre több a hajléktalan, és már a patkányok is megjelentek. Fiatalként nem hagyhatom elveszni ezt a kerületet, ezért is indulok 2024-ben a Mi Hazánk színeiben. Indulásom oka, 3 év élek Kőbányán, ami Pest egy fejlődő városrésze, és mi ezt szeretném továbbvinni, és akár főként szívügyem a Népliget ezen belül, ami korábban virágzó városrész volt, viszont már az enyészeté lett, és meg szeretném visszaadni a régi fényét. Fiatal korom óta érdekel a közélet, és őshonos szegedikként szeretnék tenni városom fejlődéséért. Ezért a Mi Hazánk színeiben indulva bekívánom vinni a fiatalok hangját a Városházába. Én Budapest 3. kerületében indulok majd az önkormányzati választásokon a Mi Hazánk színeibe, és mi azon fogunk dolgozni, hogyha bekerülünk, hogy az önkormányzati ülések átláthatóbbak legyenek, és nagyobb legyen az interakció a lakosság és a képviselői között, mivel per pillanat ez nem működik, és a vezetőség nem hallgatja meg a lakosságot úgy, ahogy ezt kellene. Csaszegen indulok a Mi Hazánk mozgalom színeiben képviselőjelöltként és polgármesterjelöltként, illetve listavezetőként. Célom, hogy a lakosság érdekeit képviseljem, a helyi ügyeket felkaroljam, és a település jövőjét szebbé tegyem. Budapest 12. kerülete egy zöld sziget a fővároson belül. A normafára előszeretettel jár az összes budapesti pihenni, kikapcsolódni, kicsit a természetben lenni. Én azért fogok dolgozni, hogy ez ugyanúgy zöld sziget is maradhasson, és a fideszes beépítésekkel ne tudjuk lerombolni ezt a természeti értékünket.